Német Pite. Felfedezetlen dzsungel Pápua Új-Guineában. Magyar hangok. Markovics Tamás, Fekete Zoltán, Hevér Gábor, Somlai Edina, Zsigmond Tamara, Solecki Anka, Bódi Gergő, Rosta Sándor, Menszátor Magdolna. Csak semmi pánik, megtaláljuk az ösvényt. Hátá, Koba, Koba! Koba, Koba! Itt kezdődik a tiltott föld. Persze, tiltott föld. Kérem, maradjanak együtt. 5 perc, kérem. Nyugalom. Csak semmi pánik, nyugalom, csak semmi pánik. Semmi Gabi. Pánik. Gabi! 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 Ez már nem vicc! Gabi! Normális. Látnád magad? Nagyon vicces. Na, én mentem. Klaus, ne csináld. Férfiak. Paforra. Mutatja a férfi erőt. Ki milyen távolba lőtt? Befognátok végre. Mi a gáz? Ciki. Netán gond van a szexuális életünkkel? Hm? Melyikötöknek van csaja? Ha? Neked? Na és keféltetek? Ha? Jaj, Sven. 3 hónapja jártok. Na, ez a ciki. Csak a szexre pörög az agyad, mi? Na de most tényleg, mi a pálya én esszel? Van között hozzá? Sven, én is mindent elmondom. Vagy gond van a... Dehogy, minden oké. Okay. Nagyon is oké. Okay. Mert van is egy jelszunk. Jelszó? Az. Miféle jelszó? Egy titkos. Honnan már el, nem köpöm el.
Pittesítés. Mit mondott? Pittesütés. Na ne! Mire te összejössz egy csajjal, én már nagy papi leszek. Meglátjuk. Elég az elméletből, irány a planet. Várnak a csajok. Nem mennénk inkább máshova? Jaj, nem már, Ádám, ma nem bújsz ki. De mindig durrantanom kell, ha lánnyal dumálok. Szedd már össze magad, hé! Ha egész nap itt kuksolsz, tutira nem lesz csajod. Meg kell próbálni. Hm? Gyerünk. Oké. Okay. Mehet. Pites ütés. Apám, nem fogom fel. De inkább fogd be. Micsoda balfék. Hello, Sven. Igen, Ines. Ziegler, elég. Tényleg be akarsz menni? Hogy? Tudnék egy jobb programot kettesben. Mondjuk, pitesütés. Jó. Legyen. Pitesütés? Jól hallottam. Imádom a pitét. Verhetem a habot. Oké, srácok. Talán később csatlakozunk. Milyen pite lesz? Kevert, kivert? Kevert, kivert, ez jó. Jó szórakozást. Ácsi. Szüzeknek tilos a belépés. Ne, Walter, ne izé már. Szüzek vagytok. Vagy nem? Jössz már végre! A város legnagyobb királyai. Ennek a Walternek semmi sem égő. Mi van? Úgy is megnyerik azt a versenyt. Venezuelai szépség királynők. Ágyba csalogató ita. Hello! Nem ismerjük egymást? Úgy volt, hogy nem beszélsz ki minket, és a haverjaid nem tudnak mindenről. Hallom Ziegler idétlen hangját. Na, hogy ízlett a pite? Nem mondtam semmit. Hidd el. Tényleg? Tényleg. Jó, így a fény. Milyen fény? Csinálhatok sötétebbet. Tökéletes. És a zene? Keresek valami mást? Sven, kezdjük el végre. Épp eleget vártunk. Oké. Okay. Kezdem azt hinni, hogy nem is akarod. Oké. Okay. Vár a pite. Thank you.
Milyen pulzban csináljuk? Talán a misszionárius? Jó. Majd én. Segíthetek. Mindjárt. Gyerünk, szólíts le! De mit mondjak? Hát valamit. Blablablablablabla. Ne vettesd meg. Micsoda? No, na, az mindig bejön. Oké. Okay. És Ádám? Nehogy durrancs, jó? Oké. Okay. Hello, sziasztok. Jól vagytok? A múlt héten láttam a városban a saját szememmel. Mindegyik ott volt az edzőteremben. És egész komoly gépek vannak. Tisztán be van táblázva, mi? Ráj még? Nem. Abszolút nem foglalkoznak egymással. Nem, de nem mondhatok semmit. Biztos tudsz valamit. Valerie, ismered őt? Valerie? Igen? Azt ismered, hogy anya és egy gyerek sétálnak az erdőben, és látnak egy hangyabolyt, a gyerek megkérdezi, hogy ez miféle állat? Ez egy hangyaboly? Mire a gyerek? Mi? Ilyen kicsi állat egy ilyen nagy rakásban? Értitek? Kis állat! Nagy rakás! Igen, velünk egy kicsit! Sajnálom. Nem gond. Még sosem fordult elő. Semmi baj. Szóval a fickó. A fickó. Háj, három diósz. Na, Kandurka, hol a cicád? Hello, horse. Na, hi. Oh, hi. Na? Hi. Nos? Hogy is lett a pite? Ha épp tudni óhajtod, sajnos nem sikerült elég keményre verni a habot. Kösz szépen! Nem tudnád néha befogni a pofádat!
Jaj, ne már! Mik ezek a rohadt bőröndök? Ha onnan ne, úgy volt, hogy anyám még holnap jönnek. Ádám! Ulala! Már maradj csöbe! Jó. Na, Anton, mondd csak, hiányoztunk? Tudjátok mit? Ha ezzel az üzével betalálok, akkor csak rémálom volt az egész. Tehát szűzek maradunk. Lehetünk még buzik is. Nem? Nem. Még nem is próbáltuk. Na. Hát nem. Igazán kitakaríthatná. Mi van? A pizza még nincs egy hetes. Valéri. Valéri? Kutyapóz bemutató, hm? Majd csörgünk. Hétfőn az első órán Gardnerrel van. Rendi csak? Napá. Ciao. Ciao. Mi baj a kutyának? Na, kefélni akar. Kefélni? Kanos. Tudom. De már 10 éve kiherélték. Thank you.
Anton csinálta. Nagyon finom. Na, és most figyeljétek a szemét. Én meddig szobrozom még itt? Tudom az egész. Fogd be! Kusson már! Neked mondott valamit Anton barátnő témában? Nem. Miért? A kora meg lenne. Na ja, talán homokos. Na, nem hinném. Miért nem? Na és a poszter a félmeztelen férfiról a falán? Az Eminem! Hé, most! Akit először megpillant! Jaj, ne! Már megint? Uraim, most pedig bemutatom Szexrefelt. A Szexrefel virágnedve egy felfedezésre váró, minden képzeletet felülmúló csodaszer. A hatása frenetikus. Az első megpillantott szemére irányuló oldhatatlan őrült szexuális vágy. Világos? Ha hatni kezd, akkor egyszerűen rábuksz arra, akit először meglátsz. Az állapot órákig tarthat, legalábbis az első tesztek eredményei szerint. Nem tudjuk viszont, mennyi idő múlva áll be a kívánt hatás. Lássuk, mi a teendő! Ezek a kapszulák íztelenek. Vízben oldódnak, a tartalmuk 10 mg szexrefel. Mindegyikünk 2 darabot tesztel. És pontos jegyzőkönyvet vesz fel. A bevétel időpontja a hatás pontos beállta. Így kiderül, mennyi idő telt el. Ezt a szakaszt X-nek neveztem. Csak egyeztetnünk kell az eredményeket. És bingo! Mi is kefélhetünk végre. Amennyit akarunk. És akivel akarunk. És amikor akarunk. Sör? Na, sör és pizza. Klassz! De kicsi pervers. Drogot adsz egy csajnak, csak hogy lefektesd. Te majd saját magadon próbálod ki. Ne próbálkozz kis Jancsival. Vesd be egyből nagy bivajt! Undorító. Sven, ide figyelj, még ha nincs is rá szükséged. Az általunk nyert eredmények rendkívüli tudományos értékkel bírnak. Nem magadért csináld. A tudományért. A tudományért? Na jó. A tudományért. A feladatok talán nehéznek tűnnek. De aki készült, annak menni fog. Mint a karikacsapás. Továbbadnám. Én ezt beszélnünk kell délután nálam. Sven, kikapcsolnád a mobilot? Köszönöm. Ádám, tedd el a rajzot. Anton, már megint mi bajod? Nem tudom. Hirtelen rám tört. Megírhatnám inkább délután. Tudod, mivel jár?
Nincs szomszéd. Nincs puska. Te meg én kettesben. Rajtad tartom a szemem. Világos? Ines, rámenős vagy, bébi. Ha nem veszed le rólam a fenékkapalát... Nem mostam kezed. Dilinyós, felnőhetnél már. Örülök, hogy ilyen jót csevegtünk. Hello! Szia, kisfiam! Mi volt a suliban? Kaptam egy szert, amivel bárkivel szexuális vágyat lehet kelteni. Így talán végre lesz csajom. Ó, igen. Jól van. Minden rendben. Oh, te vagy az? Jól van. Óvatosan. Lassan. A fejedet hajtsd hátra. Hajtsd hátra. Tessék. Egy pézsé. Köszönöm. Itt laksz a közelben? Itt. Itt. Gyere, segítek bemenni. Hé, hey, Valeri! Mindjárt. Legkésem a forgatás. Jól van, csak bekísérem. Itt lakik. Jaj, Valeri, azt a pár lépést kibírja. De... Na, gyerünk! Jobban vagy? Igen, persze, hogy nem. Oké. Okay. Jobbulást. Mi dolgod ezzel a pukkantóssal? Megütötte magát. Jaj, nem tört be a feje, maradj már. Egy kis uzsonnát. Hm?
Milyen szendvicsed van? Finoms. Ne menjünk sétálni. Előbb idd meg ezt. Oké, Sven. Beszéljünk. Oké. Mit gondolsz rólunk? Te mit gondolsz? Szerintem mindkettőnknek szüksége lenne egy kis lazításra. Mert szerintem... Semmit. Sven, biztosan te is észrevetted, hogy gondjaink vannak. Hogy? Igen, mostanában kissé ideges voltam, mert még sosem csináltam. Szeretlek, és megígérem, hogy nem lesz semmi gond. Meglátod. Sven, menjünk itt, olyan szűrös. Ne, most, hogy itt vagy... Fenébe. Tessék? Jazz táncom van. Mi? Nagyon meleg van itt bent. Ugye? Szia, Tánya. Na, mi a helyzet a kis szimulánssal? Jaj, utaz, hogy te már nem sírsz. Ma is kibírhatatlan. Lássuk csak. Én megyek a táncórára. De. Sok sikert. Szia. Szia. Na, de. Te fiacskám, szépen itt maradsz. Személyesen garantálom, hogy megírod a dolgozatot. Nagyon kedves, hogy elkísérsz, de... Jó vagy? Mit bámulsz folyton? Nem bámullak. És egy-két vállak. 7-8 forgás. 2 és 4. 5-6-7-8 forgás. 2 és 4. Az ott veled van? Sosem láttam. Kész. Állj! Király, most meg ez a tökéletlen. Nem tűnt fel, hogy filmezünk? Szívódj fel! Zuhanyozó lány. Mindent a tudományért, ha? Egy állat vagy. Mi van? Nem látok semmit, rohadt pára. Majd én. Rá! A frankó löccsed. Sst, ezt figyelj. Gyertek.
Ez tényleg Ines. Oké, kezdődik. Ines is. Bingo. Sven, felültet, hogy mikor adtuk be neki? Ha? Most mi van? Sven, itt fontosabb dolgokról van szó, mint a csajok a zuhany alatt. Ó, nem. Mi van? Ó, nem. Ó, igen. Ó, nem. Ó, igen. Ó, nem. Ó, igen. Ó, igen. Ó, ne. Ines! Ines, kérlek, várj! Az nem úgy volt. Hanem hogy? Sven, felejts el! Végeztünk! Na? Kicsit el voltunk. Mi van ebben? Egyszer mindent ki kell próbálni, nem? Ne legyetek már maradiak! Sajnálok titeket! Mondd csak, miért hagytok ki minden balhéból? Szia! Szia! Csak ezt akartam. Ki is mostam. Köszi! Bejössz mondjuk kólázni? Vagy ő... Oké. Jobban vagy már? Pillanat! Ügyesen. A baleset miatt... Na...
Egészségedre. Te vagy a képen? Gáz, mi? Őszintén szólva eléggé. Mert voltam tojva a sulitól. Rögtön bele is tapcsoltam az ajándéksüvegbe, de rendesen. Hát te is? Én az osztály közepén belehánytam a süvegbe, hogy ne vegyék észre. Persze, mindenki észrevette. Úgy bámultak, mint egy ufóra. Meg akartam halni. Felmegyünk a szobámba, oké? Nemrég laksz itt, hm? Nem, csak fél éve költöztünk ide. Alig ismerek valakit, csak Waltert és a haverjait. Te rajzoltad? Ez csak vázlat. Hadd nézzem. Hiszen ez szuper. Na jó, hát igyekszik az ember. Indulsz a versenyen? Milyen versenyen? Amin Walter is indul. A város legnagyobb királyai. Én vezetem a műsort. Tényleg? Biztos botrány lesz. Hogy? Mindig dadognom kell. Ráadásul a színpadon. 1000 ember. Walter azt mondja, nem tudok beszélni. Most egész jól megy. Mert most nem félek. Bambi? Mi? Hogy Bambi? De hogy Bambi? A szekrényben volt, aranyos. Pillanat. Na, még egy kólát? Köszönöm. Biztos nem? Egy kicsit? Én már megyek. Igyál egy kicsit. Nagyon sajnálom. Jól van, semmi baj. Szia! De... Szia. Ötvenhárom mi? Egy kapszula szextrefel pont 53 perc múlva fejti ki a hatását. Éppen erre voltunk kíváncsiak. Ha? Mi ez a savanyú pofa? Lazítsatok már! Ha? Ettől még Ines nem jön vissza. Hagyjál már azzal a butalibával, 100 000 jobb nő van a városban. Nekem nem kell 100 000-szer jobb, fogd már fel! Nem hallgatunk arra, a buta Sven bácsira, igaz? A buta Sven bácsinak úgyis csak a szája jár. Blob, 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 blob. Hello, fiúk! Na, egy kis erősítést? Köszönjük szépen! Köszönöm! Tudom, inni kell nektek. Milyen vicces virág ez. Honnan van? Milyen virág? Ja, ez... ez... Micsoda virág! Kis kérdés! Kiri. Meséltem már neked Ottóról. Most éppen alszik, de hogyha később visszajössz, akkor talán már ébren lesz, akkor majd megmutatom. Tök jó. Akkor én nem is zavarok. Később, szia! Elegem van a pervers kísérleteidől. Hé, Sven, ne pörög már fel!
Ádám, örökre szűzek akartok maradni? Hagyj, divinyós. Mit vagytok úgy betolva? 53 perc, álmodozhatunk, tervezgethetünk, amit csak akartok. Most nem adhatjátok fel. Oké, Ziegler, mondj akkor egyértelmes tervet, csak egyetlen egyet. Nem tudom. Talán nagyban kéne gondolkodnunk, ha? Miért ne? Ha egy csajjal nem jön be, próbáljuk ki 100 csajjal. 100 csajjal? Egyszerre? Persze, így 100%-kal nő az esélyünk. Oké. Először megoldjuk, hogy a 100 csaj egyszerre igye meg a cuccot. Vagy 500 csaj? Na. Aztán megoldjuk, hogy 53 perc múlva minél több az 500 közül ránk nézzen. Így van. A terv király, nem? Vélemény? Neked hogy tetszik? Elég gáz. Na de... A város legnagyobb királyai. 22 óra. Startjel. 1000 liter. Sangre Dios. Ingyen. Ingyen adjuk. Pont 10-kor? Pont 10-kor. Ott van a színpad. És minden csapat 5 percet kap. A taps dönt. Tényleg beneveztek? Berger. Vagyis... Ha egy adott időpontban következhetünk. Persze, hogy ne. Inkább előbb, vagy inkább később? Igen. 10 óra. 53. Tíz óra 53. Nos. Hát, rendben. Úgyis. Én vagyok a műsorvezető. És mit adtok elő? Be kell mutatni valamit. Egy páros rappel. Walter filmet csinál. Ti mit terveztek? Táncolni fogunk. Tényleg? Szuper! Nagyon izgi. De ti észorítsatok nekem. Aha. Sven! Ékás, állj már meg! Minek? Nem sikerül, nem! Ez nem terv, ez egy hatalmas nagy baromság. Ez a tuti! Mi az, hogy táncolunk? Sven, tök mindegy, hogy mit csinálunk. A lényeg, hogy minket nézzenek. Gondolkozz már! Ez a csarnok tele van bezsongott csajokkal. És szabad a vásár. Választhatsz kedvedre. Az kell, vagy az, vagy pedig az. Hey! Hey! Na? Én ezt is meggondolná. Na, világos! Ha látja, hogy a csajok tömegesen rád pörögnek, akkor kétszer is megbánja, hogy kirúgod, nem? Gyerünk! Mit veszíthetsz? Hm? A szüzességedet? Egy hét múlva lesz. És mi táncolunk? Ja! Akkor szerintem kell egy tánctanár is. Egy jó táncos. Megkérdezed? Thank you.
Oda néz, a meleget klubja. Tanácsért jött. Sveni nem hagyja hátulról. Fölökötték. Hello. Hey, na! Mi az? Sven küldött? Dehogy. Mit akarsz? Neked hoztam. Hogy? Biztos nem azért adod, mert kedveskedni akarsz. Nem tetszik. De. Örülök. Azt hittem, hogy nincs ízlésed. De hát nem is ismersz. Persze, közelebbről. Talán jobb is. Hallottad már, hogy indulunk a versenyen? Most ugratsz. Tényleg? Hogy? Hát miért ne? Van tehetségünk, motivációnk, vonzerőnk. De kellene valaki, aki betanítana néhány lépést. Szóval ezért csinálod itt a felhajtást. Ne, Ines! Ne érts félre, most komolyan! Jobb dolgom is van, mint hogy veletek bajlódjak. De csak te segíthetsz! Na jó. Igazából tetszik, hogy felléptek. Ezért ajánlhatok nektek egy tanárt. Igen. Tehát, fiúkák, adom a ritmust. 1, 2, 3, 4, és ringatod a csípőd. 1, 2, 3, 4, és ringatod a csípőd. Az év bulija 22-kor a Planetben. Later.
Na hát, kikukád. Hát, kösz mindent, Horst. Na. Korai az öröm. Holnap lesz a nagy nap. Korai lefekvés, de nincs szex, oké? Aha. Oké, akkor holnap a színpadon. És Sven. Igen? Ha segítség kell, csak hívd fel, oké? Jó. Kösz. Oké. Ciao. Üdv. Hello. Bukik rád. Dehogy. Na, a vak is látja. Gyerünk, mozdulj rá, itt a nagy lehetőség. Mindig erre vágytál, nem? Talán te. Nem, hülyeség. Csak egy kis közös pitesütés. Csagyások. És? Most? Oké, mehetünk. Helyzet? Hello, Sven. Hi. És? Hogy megy? Remekül. Már nagyon kíváncsi vagyok. Hát, minden okod megvan. El se tudod képzelni, hogy mi lesz ott. Uh-huh. Akkor mehetünk? Igen. Mi mentünk. Szevasztok. Ciao, srácok. Ez totál megkergült. Bele van zúgva. Ilyen hülyét. Na, gyerünk. Szép tőled, hogy szóba állsz fel. Ugyan már. Nem kerülhetjük egymást örökké. De tényleg nagyon ciki volt. El tudod képzelni? Ott jön Inez. 3 hónapig járt egy sráccal, míg kiderült, hogy meleg. Aha. Nem vagyok meleg. Az mindegy. És Ziegler? Ő meleg. Ő sem. Akkor meg miért csókolóztatok? Azért, mert ismered Zieglert. Folyton a szexről hablatyol. Pedig fogalma sincs róla, még a csókról sem. És ki akarta próbálni, még sose csinálta. Na, és gondoltam, hogy segítek Sven, neki, szegény. Nézd rám. Csak megmutattam neki, hogy... Ha ennyire hülyének nézel, már megint hazudsz. Minden jót. Inez, ne! Az igazat akarod? Hát jó. Van az a virág, jó? Egy éjjel kinőtt Ziegleréknél a pizzából. Egy piros folyadékot lövel ki, szexre fel a neve. Ha megiszod, rágerjedsz arra, akit először meglátsz. Mi pedig megittük, és véletlenül egymásra néztünk. Mi van? Hogy ilyen komolyan adsz elő egy ekkora marhaságot. De te is megittad. Vagy mi volt az a tanárnővel az zuhanyban? Mi? Az egész Ziegler ötlete volt! Fenébe! Semmi titkos rejtek elé. Megy szó?
becó. Csókolj meg. When you look at me that way, throw a stone and watch the ripples flow, moving out across the bay. Stone, I fall into your eyes, deep into that mystery. Deep into some mystery. Jó mulatást! Na, nagy fiam? Jó reggelt! Használtatok ókszert? Aj, mami! Na, nagy fiam? Hogy ittyeg? A figyeg? Hogyha kell még, csak szólj. Jó? Ó, egy fes fiatalember. Mondja, ismeri Jézust? Manapság egyre több fiatal kimondottan oda van Jézusért. Semmi. So good! So good! Idag már az ötörő között? Építési terület belépni tilos. Minden rendben? Igen, mama! Kész a reggeli, jössz? Mi baj Antonnak? Önkielégít. Akkor mégsem ment sokra a kislánnyal. Most biztos, hogy mondják, kalmos.
Nagyon kanos. Mi volt tegnap Inesszel? Hm? Tegnap. Dumáltatok, hm? Ja, az. Több nyugi volt, eldumálgattunk. Semmi különös. Már egész délelőtt ez megy. Bezárkózott a szobájába, és egész idő alatt csak kiabál. Jó, hogy jöttetek. Ziegler! Minden oké? Már szólni sem bír. Mondjátok, létezik, hogy valaki 5 órán át maszturbál? Nem sebesedik ki egy idő után? Na, Klaus, törd be az ajtót! Hogy én? Tehát, ki a férfi a házban? Gyerünk! Hi! Már alig él. Lesz ma valami a tévében? Kivehetnénk egy videót. De mit? A haláli harcos 3-at. Már a második is gáz volt. Na jó. Érdekel valakit, hogy mikor csinálta Ines a löttyöt? Tök mindegy, annak annyi, hogy 8-kor, 9-kor, 10-kor. Én már nem vagyok szűz. Tényleg? Sven, kérlek, ne haragudj. Nagyon sajnálom. Én esküszöm, hogy soha többé... Figyelj! Sven, azt tudja, hogy most 2 hétig még kesztyűvel sem tudom megfogni a tökömet. Ő nem jelent nekem semmit. Sven, ha vissza tudnám csinálni, én most azonnal megtenném. Tudod, hogy tényleg gyakran a farkam után megyek, de te vagy a legjobb barátom, és... Sven! Sveni! Békás, mi bajod? Hallasz? Egy gyökör vagyok. Lejárattam magam. Hát persze, szerelmes vagy. Nem, én... Meleg. Meleg vagyok. Abban bíztam, hogyha Inesszel összejön, akkor megszűnnek
a fantáziálásaim. Jól van. Tudjuk, mire gondolsz. Hát meleg vagyok, ez egy tök normális dolog. Beszélj már vele, miért én? Beszélj vele! Ne. Sven, szóval... Ami köztünk történt, az csak is a löty miatt. Szóval ne gondold, hogy én nem... Hülye, abszolút nem vagy erotikus. De erre mindenképpen rászolgáltál. Várunk a planetben, fiúkák! Ádám, mi van már? Ádám, jössz már? Nem. Mit nem? Nem. Nem tudom, ti mit terveztek, de én megyek a planetbe, a versenyre. Megígértem Valerinek, és nem hagyhatom cserben. Hogyne, ha égni akarsz, csak rajta. Meg se próbáltuk. Vagyis honnan tudnánk, hogy beégünk vagy sem, ha esélyt se adunk, hogy ne égjünk be? Épp te mondod folyton, hogy ha a szobámban gubbasztok, sosem lesz csajom. Pont azt csináljuk. Ez itt a szobánk. Az én szobám most más. Most mit toltok be ettől az idétlen versenytől? Igen, lesznek egy csomóan és bámulnak. Hát aztán... Egyáltalán nem vagyunk rosszak. Vagy? Oké, srácok. Sziasztok. Ádám. Na? Ha tényleg elmész, legalább húzd fel a sliccedet. Ádámnak igaza. Nem vagyunk rosszak. Sőt, amikor táncolsz, egészen szexi vagy. Na, gyere már! Óriási! Meg vagyok áldva veletek, töketlenek. Szorítsatok. Én is szorítok nektek. 22-53. 22-53. Itt nem jutunk át. Menjünk inkább körbe. Maguk is! Üdvözlöm, tanárnő! Tanárnő, jó estét!
Anyám, a szüleim! Ó, oh, háj! Azt hittem megloptok, na? Izgultok? Eléggé. Menni fog. Oké. Okay. Ciao. Ciao. Buzi vagy? Ha! Ott van, mi lesz? Hol? Ott fel. Gyerünk, kisapám. Indulj! Az a szemét. Jaj, ne játsz már a kemény pasit. Igazából tök romantikus vagy. Nem, anem? A Titanicon is bőgött. Dehogy is! Dehogy nem. Nem, valami volt a szememben. Komolyan! Jó mulatás, hm? Nem bírom, ha a szemembe hazudnak. Bele is hallhattam volna. De túlélted. Most egy-egy. Napá. Hé, hé! Ennyivel nem úszod meg! Engedj el! Kész vagytok az üdvözléssel, dolgunk lenne a színpadon. Hm? Oké. Yo, ihr seid coole Fans, wir sind coole Friends, doch die Konkurrenz haben wir satt. Ganz klar, wir sind die besten Typen der Stadt. Yeah! Sok sikert! Mi az? Szürke és makó! Mit kíváncsian várjuk a tavalyi év győzteseit? Videófilmmel.
büszkén bemutatja. Erő. Lendület. Érzelem. Tehát, ami most jön, az már a vége a... A verseny vége ma este, a parti előtt. Nos, fogadjátok tehát szeretettel Anton Ziegler, Sven Gutmann, és Oké. Okay. Juhuhu! Anton! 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 Get up, get on up.
adáshoz szex témában. Sajnálom, hölgyeim. Talán majd máskor. Milyen voltam? Nem rossz. Ötötszörre. Ez még csak a kezdet. Igen. Mondj csak, Anton. Gabi! Gabi! Gabi!